ropogós csirkecomb, zöldségragú, na de nem akárhogy, hanem kókusszal és narancsal ízesítve. Ez nagyon érdekes étel lesz. Nagyon könnyű, nagyon gyors és nagyon ízletes. A csirkecombot megsózom. Forró serpenyő, olaj. Teszem a vasalót, ami jelen esetben egy lábos 2 liter vízzel. Súly alatt fog megsülni, gyönyörű ropogós lesz a bőre. Na de készül hozzá egy zöldségragú. Érdemes megnézni, hogy milyen gyönyörű a színe, nézzétek? Megpuhult a zöldség, megsült a csirkén, gyönyörű. Egyenek mindig jót, és élvezzék az ízeket.